Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Geszti Karolina vagyok, és ez a Mancsvár Kutyasulónak minden szerdán 5:30-tól 6:00-ig egy élő műsora. Közös gondok és válaszok címszó alatt indult, és minden héten valamilyen témát pedzegetünk. Alapvetően beszélgetünk róla, úgyhogy ha bárkinek bármilyen kérdése van a témával kapcsolatban, az éppen aktuális témával kapcsolatban, szívesen várom a kérdéseket hozzászólásban, én azonnal látom, igyekszem válaszolni rájuk a legjobb tudásom szerint. A mai téma, amin gondolkoztam, hogy mi is legyen, egy kicsit úgy érzem, hogy kifogytam a témakörökből, úgyhogy nem is nagyon hirdettem meg a szavazási lehetőséget, mert most így hirtelen nem tudtam ezzel így foglalkozni, valahogy így nem jött, úgyhogy megkérdeztem a nővéremet, akivel beszélgettem vagy fél órát a kutyáival kapcsolatban, és megkérdeztem, hogy szerintem mi lenne jó téma, őt mi érdekelné. És ő azt mondta, hogy az ő kutyája nagyon fél a viharoktól, náluk pont készülődik egy vihar. A következő napokban, én úgy tudom, nem csak itt, ahol én lakom, ezen a környéken, hanem máshol is viharos időjárás következik a következő pár napban. És emiatt gondoltam, hogy érdemes lehet esetleg ezzel kapcsolatban elbeszélgetnünk, hogy kinek a kutyája és hogyan fél esetleg a viharban, vagy ugye ami minden évben egyszer bizonyosan előfordul, az a tűzijáték. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon nehéz helyzet, mert a kutyának ez egy olyan pont az életébe, ami relatív ritkán jön el. Ugye nagyrészt, ha az időjárásról beszélünk, nagyrészt ugye napos időnk van, vagy száraz időnk van, de hogy az igazi viharos, tehát az, amikor dörög az ég és villámlik, az azért mondjuk éves szinten 365 napból azért szinte elhanyagolható szinten jelentkezik, tehát a kutya számára ez egy olyan hirtelen bekövetkező esemény, ami nehéz megtanulni vagy megszokni, mert nem gyakori. Ugye nem tudunk arra játszani, hogy ez olyan gyakran történik, hogy kialszik ez a típusú viselkedés, hanem kénytelenek vagyunk ezzel mondjuk valahogyan dolgozni, vagy elviselni. Na most ugye van az a szint, amikor a kutyám annyira fél, és annyira nem tudom, hogy mit kezdjek ezzel a dologgal, hogy az emberek utána szoktak nézni különböző nyugtatóknak. Most nagyon sokféle nyugtató létezik a piacon. Én hiszek abban, hogy ez nem árt feltétlenül, hogyha ez egy természetes gyógynövényeket tartalmazó nyugtató. Tehát tudok nektek javasolni erre vonatkozóan egy Valerian nevezetű tablettát, ami abszolút gyógynövényeknek az összessége, és abszolút hatásos a kutyák esetén is. Tehát példának okáért, ahhoz, hogy a kutyád azért egy nyugodtabb szinten legyen, fel se vegye ezt az eseményt, érdemes előre készülni, és mondjuk adni neki sajtban vagy májkrémben rejtett ilyen természetes alapú nyugtatót. Ez ártani nem használ, szokták mondani, de azért valamennyire mégis befolyásolja az ő érzelmi állapotát, viselkedését, úgyhogy talán azért nem feltétlenül tesztek ezzel rosszat. Ha viszont ténylegesen meg szeretnénk oldani ezt a problémát, és nem sebet szeretnénk begyógyítani, amikor éppen aktuális, akkor én azt tanultam, illetve azt tapasztaltam a tanítványokon keresztül, akiknek ezt ajánlottam, hogy nagyon hatásos és nagyon sikeres. Nem egy gyorsan és könnyen létrehozható probléma megoldási módszer, viszont minél tovább csinálod, és minél ügyesebben, minél inkább figyelembe veszed a kutyád személyiségéből és különbözőségéből adódó fokozatokat, annál sikeresebb tudsz lenni. A javaslat a következő. Megnézem minden egyes probléma körnél, hogy mi motiválja a kutyámat, mert ugye az a gócpontja annak, hogy miért csinál egyfajta viselkedést, és ezt igyekszem ugye megváltoztatni, megszüntetni ezt a gócpontot, ezt a motiváló erőt, és akkor így megszűnik a viselkedés. Ugye a kutyának a tűzijátékra, vagy a viharra vonatkozó motivációja az egyfajta félelem, mert bizonytalan, nem tudja, hogy ez a dolog honnan érkezik, mi ez, meddig fog tartani, tehát egyszerűen nincsen biztonságérzete. Tehát amit még gyakran csinálnak ilyenkor a gazdák, és szintén tudom javasolni, hogy próbáljuk meg megszüntetni ugye azokat a lehetőségeket, amik még inkább
nyomást gyakorolnak a kutyáitokra. Tehát ugye ilyenkor persze érdemes őt mindenképp egy olyan zárt helyre tenni, ahol ezek a hangok, meg érzetek, ami például a viharral mindenképpen jár a kutya esetén, hogy ezt előre tudja jelezni, mert érzékeli a nyomásnak a változását, és ugye a szagokat is tudja érzékelni. Tehát én ilyenkor mindenképpen beszoktam csukni az összes ajtót, ablakot, és egy olyan belső szobába szoktam a kutyámat helyezni, ahol tudom, hogy kevésbé fél. Saját kutyámon tapasztaltam, hogy ő ilyenkor a nagyon szűk tereket kedveli, bebújik az ágy alá, nagyon szerették a kutyáim a szállítóboxot, tehát azt, ott ő biztonságban érzi magát. De amikor én tudom előre, hogy például lesz a tűzijáték, és, vagy tudom előre, mert nézem, mert ismerem a kutyám, és meg akarom védeni őt attól, hogy így érezze magát, akkor előre felkészülök, tudom azt, hogy a héten szerdától péntekig lesz egy ilyen viharos időszak, akkor ezeken a napokon igyekszem megtenni azt a kutyám érdekében, hogy felkészülök, és azt mondom, hogy előveszem a boxot, lehetőséget biztosítok neki, hogy az ágy alá bebújhasson, és nem azt csinálom, hogy hagyom, hogy ő válassza ki ezt, hanem megmutatom neki, hogy ez a hely, ez biztonságos, és már a testjelzéseimmel ugye engedélyt adok neki, figyelmet keltek föl, hogy ez a hely, ez most számodra, ez megfelelő lesz, és a hangommal mindenképpen azt próbálom érzékeltetni a kutyával, hogy minden rendben van. Nagyon fontos különbséget tenni dicsérő hangsor és nyugtató hangsorok között, mert amikor az ember megpróbálja megnyugtatni ugye a kutyáját, akkor nagyon gyakran beleesik abba a hibába, hogy végül valahol dicsér. Ugye kedves akar lenni, és azt akarja elhitetni, hogy ez egy jó dolog, de ezt a kutya nem fogja elhinni, mert ő teljesen más érzetben van. Tehát nekem nem az kell, hogy legyen a célom, hogy vele elhitessem, hogy ez jó, hanem azt kell vele elhitetnem, hogy minden rendben van. Tehát a hangomnak egy olyan dolognak kell lennie, ami arról árulkodik, hogy egy harmónia van, és igazából se negatív, se pozitív értelemben nincsen kilengés, hanem egy teljesen szokványos helyzet van. Igen, jönnek a felhők, igen, és hát, hogy esni fog az eső, kicsit mennydörög is. Hát előfordul az ilyen a héten, többször lesz ilyen, előfordulhat, hogy holnap is dörögni fog az ég, de neked itt van ez a hely, neked ez jó. Én szeretném, hogyha te ide bemennél, és jól éreznéd magad. Ugye ez egyfajta hangsor, amit akár ismételgetéssel, vagy ha nagyon hosszú ideig tart ez, akkor nem feltétlenül csak a hangommal próbálom őt ugye megnyugtatni, hanem létezik olyan fizikai behatás még, amivel az ő nyelvén azt tudod mondani, hogy minden rendben van, egyfajta nyugtató simogatás. Ez pont ugyanolyan önhibáján kívül elkövetett eseménynél az embereknél, amikor elkezdi simogatni ugye a kutyáját. Mert azt akarja mondani, hogy minden rendben van, és akkor ugye a buksiját simogatod, a hátát simogatod. Na most ez azért nem jó tapasztalataim szerint, mert amikor amúgy megdicséred egy helyes cselekedetért, akkor ugyanígy viselkedsz. Tehát ugye meg fogod simogatni szintén a buksiját, hogy okos kutya vagy, meg a hátát megsimogatod, mert okos kutya vagy, ügyes voltál valamiben. Tehát akarva akaratlanul is, a félelmére mi azt reagáljuk ezzel, hogy ügyes vagy, félni kell. Tehát ezt mindenképpen kerüljük el, nem szabad a kutyát ilyenkor olyan tettekkel vagy hangsorokkal támogatni, ami számomra emberként lehet, hogy nyugtató szándékú, viszont mivel a kutya egész életében azt tapasztalja, hogy a magas hangsorok és az okos, ügyes, minden rendben van, jól van, na elmegy a vihar, tehát egy olyan hangnemet használok, amit a dicséretekkor is használok, illetve olyan kézjelzéseket, fizikai testjelzéseket, amiket amúgy dicséretkor is használok, akkor bizony a dicséretnek fogja ezt venni, tehát úgy fogja érezni, hogy a gazda is azt akarja, hogy én féljek, mert ez egy félelmetes dolog. Ezzel szemben viszont javasolnék nektek egy valóban nyugtató hatású simogatást. Ez az állától egészen a lába közepéig, tehát a szügyéig tart gyakorlatilag, hogy a lovaknál hívják ezt szügynek, és nézzétek ezt el nekem, de egy ilyen egyirányú, nagyon lassú simogatás. Ugye már a hangom is megváltozik közben, mert azt akarom ezzel sugallni a kutyának, hogy minden rendben van. Nyugodtan beszélek, egyenletesen beszélek,
Nincsenek benne kilengések, de negatív értelemben sincs. Most miért félsz? Nem kell félni, hagyd már abba. Nem. Egyszerűen csak lassan, nyugodtan a mellkasát, egy irányba, ahogy mondtam, egész tenyérrel ugye simogatom. Ha szükséges, mert úgy érzed, ráérsz és szívesen teszed, ezt teheted egészen addig, ameddig a vihar tart, vagy az adott tűzi játék, hogyha úgy érzed, hogy erre van szüksége a kutyádnak, de hogyha ezen túl is szeretnél még tenni, akkor most jön igazából az igazán bonyolult, vagy hosszú távú megoldás, ez pedig a következő. Egy kis türelmet. Frissítettem a hangomon. Tehát, ha azt nézem, és megpróbálom levezetni, hogy mi az, ami zavarja az én kutyámat, egy ilyen helyzetben ugye az, hogy ez egy ritka esemény. Tehát megoldásként tudom azt javasolni, hogy valahogyan sűrítsük ezt az eseményt. Értem ez alatt, hogy a hétköznapok folyamán, mondjuk egy-két hónapon keresztül, pláne a tűzijáték esetén, közvetlenül a tűzijáték előtti egy-két hónapban, kezdjek el a kutyámnak olyan videókat lejátszani, amiben tűzijáték ropogást fog hallani. Illetve akár vihart, amiben dörög az ég és villámlik. Mert, ja, és ez is nagyon fontos, hogy ezt ugye olyan hangnemben, olyan hangerővel tegyem, ami még nem zavarja a kutyámat, tehát még el tudja viselni, és nem kezd megijedni, nem kezd el félni, hanem azt mondja, hogy ez fura, ez ismerős, de nem túl erős. Végül is föl tudom dolgozni. Eltelik egy kis idő, és a kutyám szinte már észre se fogja venni, hogyha egy bizonyos hangszínen, ugye én ezt a videót ezt beteszem. Na most ezek után azt mondom nektek, ez lehet, hogy napok kérdése, lehet, hogy csak órák, de lehet, hogy csak percek. Tehát még látni fogod a kutyádon, hogy ezt egy fölfigyel, vagy furcsa, de látni fogod azt is, amikor megnyugszik. Le fog feküdni, és azt mondja, hogy ez engem nem érdekel. Ja, erre vonatkozóan is azért vannak neki testjelzései, amit másik előadás sorozatban azért átbeszéltünk. Tehát amikor a kutya megértett valamit, vagy úgy érzi, hogy vége van valaminek, vagy azt mondja, hogy el tudja fogadni azt a dolgot, akkor a következőképpen fog viselkedni. Meg fogja rázni magát. Ugye olyan, mint amikor vizes, és vagy a fejét, vagy az egész testét, tehát részleges, vagy teljes testes megrázást fog mutatni, akkor ezzel azt fogja mondani, hogy én ezt elfogadtam végül is, belefér, nincsen ezzel gond, nem félek tovább, vagy nem érzem azt, hogy nekem ezzel dolgom van. Ezen kívül lehet, hogy ásítani fog. Az ásítás is egy stressz csökkentő jelzés. Ezeket bármelyik esemény kapcsán, vagy amikor te gyakorlatozol, vagy ugye simogatod a mellkasát, vagy egyéb, látod, hogy ő ezt csinálja, na akkor érdemes megdicsérni, akkor érdemes a hangszínemen annyit változtatni, illetve a szavaimon, hogy ő ezt ténylegesen dicséretnek vegye. Jelezd felé, hogy te értékeled és megerősíted azt, hogyha ő megnyugszik, és úgy érzi, hogy ez nem is olyan veszélyes, hogy túl van valamin. Tehát nyugtató simogatásnak elvileg ennek eredménye kell, hogy legyen, hogy a kutyád lefekszik, megnyugszik, lassul a légzése, ugye, lassul a szívverése, és egy idő után nagyon jó esetben, ha tényleg túl van egy adott eseményen, vagy felfogta azt, vagy úgy érzi, hogy már tényleg vége van, akkor meg fogja rázni magát, vagy ásítani fog, esetleg nyújtózkodni, mert az is egy nagyon jó helyes testjelzése a kutyának erre vonatkozóan. Tehát ezeket érdemes dicsérni, más esetben figyeljünk oda, hogy milyen a hangszínünk, és figyeljünk oda, hogy hogyan simogatjuk őt. Egy idő után, hogyha én betettem bizonyos hangfrekvencián ugye ezeket az utánzó vagy imitáló hangokat, ami a tűzijátékra vagy a viharra vonatkozik, és látom, hogy a kutyám ezt elfogadta, és már nem borítja ki, akkor érdemes ezt fokról fokra, napról napra, vagy alkalomról alkalomra egyre inkább hangosítani. Tehát egy idő után el lehet érni azt, hogy olyan hangosan üvölt a hangfalakból ez a fajta hangforrás, ami megint csak nem borítja ki az én kutyámat. Ilyenkor érdemes esetleg még olyan cselekedeteket folytatni otthon, vagy olyankor lejátszani ezeket a hangszalagokat, amikor a kutyát amúgy is a hétköznapok folyamán tapasztalt pozitív érzések érik.
Ilyen ugye az élelem. Tehát amikor a kutyám eszik, akkor azért mégiscsak elég jól szokta érezni magát. Tehát ilyenkor érdemes még lejátszani ezeket a hangsorokat. Illetve játék közben, tehát a te kutyád játékos, és szeret mókázni veled, szeret labdázni a házban, vagy a lakásban, vagy bárhol, akkor érdemes elkezdeni ezeket a hangokat, mert amúgy nem fog erre olyan szinten odafigyelni, hiszen le van kötve a figyelme egy számára egyébként pozitív cselekedettel. Tehát kevésbé lesz zavaró számára, és ezt mi fel tudjuk használni. Egy idő után érdemes a kutyának a nyugalmi állapotában esetleg ezt elkezdeni, hiszen amúgy is nyugodt, és amúgy is fekszik, jobb esetben alszik, és tényleg csak olyan zajforrásokat kelteni, ami még nem borítja ki, vagy nem készteti őt arra, hogy bevonuljon egy sarokba, vagy elmeneküljön az adott dologtól. Hogyha látod, hogy túl hangos volt, akkor inkább hagyd az egészet, kapcsold ki, játssz egy kicsit a kutyáddal, hát ha attól kioldódik, megrázza magát, és ásítani fog, vagy ilyesmi, ezt jól dicsérnek, nagyon örülj neki, egy-két jutalomfalat is simán oda csúszhat, és próbáld meg legközelebb, csak már figyelj arra, hogy milyen hangszint veszel elő már, hogy a lejátszás folyamán. Milyen ilyen esemény lehet? Egy idő után azért el fogsz jutni oda, hogy tényleg nagyon hangos ez a dolog, és itt ugye ez a hangoknak a lehetősége, mert ugye azért közre játszik mind a vihar és mind a tűzijáték esetén, hogy nyomáskülönbség keletkezik. Azért ezt nehéz imitálni, én azt gondolom, hiszen nem fogom betenni a kutyámat egy olyan szobába, amiben a nyomásokat tudom változtatni, és fokozatosan változtatni, úgyhogy ezt valószínűleg nem fogjátok tudni megtenni, akinek van rá lehetősége, persze csinálhatja, de nem gondolom, hogy ez azért elég gyakori lenne. De ami biztos, hogy zavarja a kutyát, az egyrészt az, hogy ez ritkán történik. Tehát minél gyakrabban le tudod játszani ezeket a hangokat, az ő számára már úgy lesz, hogyha ténylegesen megtörténik az életben ugye egy külső befolyás által, mert tényleg jön a vihar, vagy tényleg tűzijáték van, akkor már nem fogja annyira fölvenni, mert úgy van vele, hogy 365 napból én már 200-szor már végigjátszottam, már nem érdekel, hiszen a gazdám állandóan azt mondta, hogy minden rendben van, ugye a hangszínével, megnyugtatott, tehát azzal is azt mondta, hogy nem kell ettől félni, sőt, nyugodtnak kell maradni. Illetve általában, amikor ilyen viharos hangok voltak, vagy tűzijátékos hangok voltak, igazából engem megdicsértek, mert játszottunk, mert ettünk, vagy ilyesmi, tehát, hogy inkább pozitív dolgokhoz fogja ezeket a hangokat csatolni, és nem pedig az automatikusan előjövő félelemhez. Tehát számára ezek olyan dolgok, amiket nem fogsz tudni elmagyarázni. Viszont hosszú távon segíthetsz neki abban, hogy ezt a dolgot inkább ignorálja, ugye ne vegye figyelembe az élete során, és akkor így nem fogja fölvenni, ugye nem veszi magára, ahogyan az emberekre mondják, hogy magadra veszel valamit, ő nem fogja magára venni, ez nem az ő inge, hogy úgy mondjam, és nagyon jó esetben, ha ügyesen csinálod, és kitartó vagy, és figyelsz a szintekre és a fokozatokra, akkor szépen hozzászokik, és egyszerűen úgy lesz vele, hogy nem zavar. És akkor meg pláne meg lehet már onnantól kezdve dicsérni, amikor van egy olyan élethelyzet, amikor ez előfordul, nem mondjuk nem túl nagy vihar esetén, látod, hogy nem vált ki a kutyádból egy ilyet ez az esemény, hogy félne vagy elbújna, akkor megint érdemes azért dicsérgetni. Mert ugye azért már egy olyan szintű zavaró behatás, ami még nem borítja ki, el tudja ugye fogadni, tehát vissza tudsz rá jelezni, hogy jó, hogy ezt elfogadod. Ha ennél nagyobb az inger, mert tényleg jóval nagyobb vihar jön, vagy mert tényleg villámlik is, mondjuk a villámlás is lehet még ilyen, amire hozzászoktathatod, bizonyos ilyen fényforrásokkal azért tudod ezt imitálni. A katonaságban, vagy a rendőröknél ugye a kutyákat szeretnék használni arra, hogy jelen legyen olyan eseményeknél, amikor mondjuk fegyver dördül el, ami nagyon hasonló, egyrészt fizikai nyomást helyez a fülre, másrészt egy hirtelen nagyon-nagyon erős zaj, egy ijesztő zaj. Na most ehhez ők is hozzászoktatják ugye a kutyákat, pontosan az elmesélt módszerrel, csak ott ugye nem a vihart kell megszoknia, illetve nem a tűzijátékot kell megszoknia, hanem a puska ropogását kell, hiszen neki fontos terepen dolgozni, és fontos, hogy ő ezt az inget ignorálja, föl se vegye, úgy kezelje, mint ahogy süt a nap, vagy fúj a szél. És emiatt már nagyon kicsi korban elkezdik. Tehát akinek esetleg fiatal kutyája van,
és még pláne abban az időszakban van, amilyen 2-3 hónapos kor, akkor a félelem érzete még nem nagyon alakult ki a kiskutyának. Genetikailag ez egy ilyen dolog. Egy farkasnál ez jóval korábban kialakul, hiszen az élet ott azért jóval veszélyesebb, tehát félni kell bizonyos dolgoktól. Neki ez egy automatikus genetikai hívószó belülről, hogy legyek óvatos. Ez a háziasított farkasnál, vagy a kutyánál, ez jóval később van, hiszen egyszerűen nincsen annyi veszély, hiszen mi megvédjük őket, biztonságos körülményeket teremtünk. Tehát az évek, évtizedek, évszázadok alatt, szinte tényleg évezredek alatt ő hozzászokott ahhoz, hogy később alakuljon ki a félelem érzete. Tehát 2-3 hónapos korban még egy kutyának nincs olyan félelemérzete, tehát jóval könnyebb ilyen hangokhoz, meg eseményekhez szoktatni, mert nem kezd el automatikusan félni. Egy idősebb kutya, pláne hogyha már van rá tapasztalata, hogy ez egy nehéz esemény a számára, akkor én azt javaslom, hogy próbáljátok felkészülni rá. Nem tudom, hány éves a kutyátok, éppen milyen szinten van ezzel, de abban biztos vagyok, hogy minden kutyának van lehetősége változni, bármikor van neked lehetőséged ezzel dolgozni, és hogyha nem akarod nyugtatózni, vagy nincs időd, energiád arra, hogy olyan közeget biztosíts neki, amiben biztonságban érzi magát, vagy nem akarsz ott ülni mellette, és a mellkasát simogatva őt nyugtatni, akkor érdemes a következő 1-2 hónapban kipróbálni ezt a dolgot, és ráállni arra, hogy fokról fokra, lépésről lépésre, hangszínről hangszínre olyan videókat lejátszani, vagy hangszalagokat lejátszani, ami még nem borítja ki a kutyádat, tehát tudja ignorálni, figyelmen kívül tudja hagyni, és hogy folyamatosan hozzászokik igazából az adott életesemény, amikor ténylegesen bekövetkezik, akkor nagyon remélem, hogy már nem fog belőle kiváltani félelmet, hanem inkább érdeklődést fog kiváltani. Most van az, amikor vihar jön, és akkor most van az, hogy most kivételesen megkapom azt a hú, de nagy kolbászt, amit csak ilyenkor kapok. Tehát valami ilyesmi is adott esetben lehetséges, hogy a hangszalagok mellé, vagy az éppen aktuális helyzet mellé, ha már azért szoktattad, és tényleg nem fél a kutyád, mert ha fél, akkor ne adj neki jutalomfalatot semmiképp, mert megint csak megerősített, hiszen a jutalmazásnak a része, ugye a jutalomfalat, tehát dicséretnek fogja venni, hogy ő fél. Tehát olyan helyzetekben adj neki egy különleges falatot, valami olyan élelmet, amit egyébként tényleg soha nem kap, csak a vihar, vagy csak a tűzijáték esetén, ha arra ő úgy reagál, hogy nem reagál sehogyan igazából. Vagy kisebb félelemmel, egyre kisebb félelemmel, lefekvéssel, nyugalmi állapot keresésével. Figyeld a légzését, az azért sokat fog elárulni számodra, hogy az embernél is egy stressz helyzetben, vagy egy félelmi helyzetben szapora légzést fogunk mutatni, vagy hát ugye alkalmazni. Ezzel a kutya is így van, és akkor tudni fogod, hogy ugye liheg is, meg ilyenek, hogy azért hűtse is a testét, fölmegy a testhőmérséklete, mert fölmegy a vérnyomása, tehát ezek neki nem tesznek jót, akkor tudod, hogy azért a jutalomfalatot semmiképp nem szabad ilyenkor beleplántálni, és nem szabad megdicsérni, mert épp nem abban az állapotban van, hogy ő jól érezni magát, hanem abban az állapotban van, hogy fél egy olyan dologtól, amitől valójában igazán nem kell félni. Ő egyszerűen csak nem érti, hogy az mi. Senki nem mutatja meg neki, hogy ettől nem kell félni. Egyszerűen csak hagyják, hogy a maga módján oldja meg, és neki, mivel ő egy állat tényleg, tehát ugye nem emberből van, hanem állat, ezért automatikus válaszreakciója lesz a félelem. Mert ez fogja megvédeni őt igazából egy csomó olyan dologtól, ami lehet, hogy ténylegesen veszélyes. Ezt ugye úgy nevezzük, hogy vélt, vagy valós veszély, viszont ha te olyan gazda vagy, és szeretnél felkészülten jól dönteni, és jó gazdája lenni a kutyádnak, akkor ebből a veszélyforrásnak tűnő dologból egy pozitív helyzetet fogsz kialakítani, egy kellemes, nyugalmi helyzetet, mert dolgozol vele, és rajta vagy, hogy ez megváltozzon a kutyádban. Lassan lejár az időnk, hogyha bárkinek volna valamilyen kérdése, aki nézi a műsort ezzel kapcsolatban, azt nagyon szívesen veszem. Tehát bármi olyan, ami nem hangzott el, vagy elhangzott, de nem értitek,
Lehet, hogy nincsen ilyen. Úgyhogy... nem is tudom, még gondolkoztam, hogy létezik-e ilyen életesemény, ami ehhez hasonló, és nagyon nehéz megszoktatni vele a kutyát. Lehet még az autó is valahol ilyen, mert ez egy olyan mozgó tárgy, ami meg olyan zajos, meg különben is, amivel nem tud a kutya mit kezdeni. Lehet a robogó vagy a motor, ami ugye elsuhan és elmegy, és hangos és veszélyesnek tűnik. Azt is hasonló módon lehet kezelni, ahogyan elmondtam, tehát vagy hangszalaggal, vagy az éppen aktuális, mondja, autóba szeretnéd szoktatni a kutyát, de azt látod, hogy rettek tőle, akkor ugyanúgy érdemes ezt a számára egyelőre negatív értelmezési dolgot pozitív értelmezéssé változtatni. Tehát onnantól kezdve akkor ott kapja a kajáját hosszú ideig, úgyhogy még nem megy az autó és nem kap ingereket. Egyszerűen csak megetettem ott, ahol az autó van, az autó mellett, aztán az autóban, az autó különböző pontjain függően attól, hogy te hol szeretnéd őt szállítani. Aztán ugyanígy az élelmet be tudod vonni a következő eseményeknél, elindítod az autót, mert ugye robog a motor, de még mindig nem megyünk sehova, csak egy szintet növeltünk azon, hogy számára ez megszoktatható legyen, de nem annyit, hogy féljen tőle, de ugyanúgy megkapja rá azt a pozitív élményt, hogy ő ehet, hiszen az mindenkiben pozitív élményt, vagy pozitív érzéseket fog generálni, pláne ha éhes. Egy idő után pedig ugyanezt folytatva elkezded ide-oda csapkodni az ajtókat, hiszen az is egy olyan zajforrás, ami lehet, hogy zavarja a kutyádat, tehát lehet, hogy még nyitott ajtónál beugrik, de ahogy bezárod az autót, ajtó ajtaját, akkor lehet, hogy félelem indul el a kutyádban, mert zárt térbe kerül, és nem tud menekülni, tehát ezeket is érdemes rajta vele gyakorolni. Becsukom, kinyitom az ajtót, csapkodok, hangos zaj, nem érdekelte, föl se vette, nézi a jutalomfalatot, mikor jut hozzá, meg fogja kapni, hiszen ignorálta, figyelmen kívül hagyta azt, hogy én az ajtót kibecsukdostam. Illetve, amit ezek után ugye meg tudsz tenni, bekapcsolod egy kicsit a rádiót az autóba, ha szoktál rádiót hallgatni, hiszen az is egy olyan zajforrás lehet a kutya számára, ami esetleg megzavarja őt és félelmet indít el benne. Azt is lehet hangosítani, halkítani, függően attól, hogy mi az, amit te saját szokásként ugye az autóban majd amúgy is csinálni szeretnél, és szeretnéd, hogyha a kutyád ezt hozzászokna. Illetve egy idő után elindulok az autóval. Az elején érdemes rövid távokat megtenni, kiparkolni, beparkolni az autóval, hogy ne érezze azt a kutya, hogy ez túl sok neki. Aztán egy idő után én azt gondolom, hogy el lehet vinni őt főleg olyan helyszínre, ami aztán pozitív élményként fog rá gondolni. Tehát kirándulni, sétálni, a parkba kivinni, bárhova. Ez lehet, hogy ugye nincsen messze tőletek, és gyalog is meg lehet tenni, viszont ezt érdemes így csinálni, hiszen pozitív élményt fog csatolni az autóhoz. Ha meglátja az autót, az fog eszébe jutni, hogy én tudok egy jót enni, illetve elmegyünk valami szuper helyre sétálni. Tehát nem az fog eszébe jutni, hogy úristen, ez egy szörnyű, zakatoló, zajos, szűk valami, és elvisznek engem az állatorvoshoz, amit utálok. Tehát mindenképpen ilyen dolgokkal, pozitív élményekkel kell feltölteni egy amúgy számára negatív élményt. Én köszönöm, hogy meghallgattatok, megnéztétek ezt a videót. Ha bárkinek kérdése van, vagy szeretne témát ajánlani, esetleg a jövő hétre, azt is várom szeretettel a Mancsvár Kutyasulinak a messengerén keresztül. Legyen szép napotok, és sok sikert kívánok a gyakorláshoz. Sziasztok!